tapasztalatra, mennyire fontos manapság az értékmegőrzés, a szellemi értékek megőrzése? Hát nagyon fontos lenne, de nagyon kevés valósul meg belőle. Miért? Nincs kontinuitás. Már a gyerekek se tudják, hogy mikor, mi, hogy volt, akár a szüleikkel sem, a nagyszüleikről már nem is beszélve. Nincs családi legendárium, szaladunk, zavarba jövünk, nem tudjuk elmondani, hogy mi volt, mikor és hogyan. Úgyhogy tényleg egész bámulatos a nem tudás, akár a világháborúkat illetően, ez viszonylag közel van az előző század, és akkor a többiről már nem is beszélünk. Túl sok az anyag, ez még egy. Az iskola pocsék. Azért, mert rengeteg anyagot akar beönteni a gyerekekbe, túl sok információ dezorientál. Ugye szokták azt mondani, nézd a 85 éves bácsit, ő még mindent tud, te tavaly előtt végeztél a gimnáziumban, és már nem tudsz semmit. Persze, mert a 85 éves bácsi sokkal kevesebbet tanult. Kevés, jól rendezett információ orientál, tájékoztat a világban, fenntartja a kíváncsiságot. Sok rendezetlen információ, és ma ilyen az iskola, és a tanterv, dezorientál, és kiöli a kíváncsiságot. Bemegy a gyerek az iskolába, a magyar gyerek, vizsgálat, Csapó Benő és munkatársai, magas az érdeklődési szintje, kíváncsi. Elindul az iskola, a kíváncsiság, az érdeklődés csökken, zuhan, eltűnik. Az iskola nem kielégíti a kíváncsiságot, kiöli. Ne beszélj a butaságokról, gyereke, bolygópályák, az majd hetedikben. Most ide figyelj, amit én akarok mondani. Így nem lehet iskolában sem eljárni és a világot a gyerekhez közelíteni. Mit gondol, ki és hol rontotta el? Hol rontottuk azt el, hogy a gyermekek már az alapvető értékkel sincsenek tisztában, és valahol nem is nagyon érdekli ez őket? Hát a magyar iskola romlása, a boldog ötvösi iskolái az a 20. században, az első világháború után kezdődik, 49 után aztán rohamosan folytatódik. Abban a pillanatban, mihelyt az iskolát megérinti az ideológia, az iskola tönkre megy. Az ideológiát egyébként mindig jellemzi a túl sok tananyag, a túl sok főleg technikai és természettudományos tananyag. Ez így volt már Thun Leó esetén is. Thun Leó Bachnak volt a kultuszminisztere, és megmondta Gróf Széchenyi István, aki akkor Döblingben ült, és utálta Thun Leót, hogy így okos embereket ugyan nem fogunk kitenyészthetni, mert diszkuszióban fejlik a karakter a szabad vitákban, de a rab nemzeteknél ez nem így van, mert ott tudós hülyéket állítunk a piedesztálra. Na most, ha már a Bach korszakban így volt, jó, aztán javult a helyzet a kiegyezés után, de aztán megint jöttek ezek a különböző ideológiai színezetű diktatúrák szellemi életben, és ezek nagyon ártanak. Még egy dolgot itt hadd mondjak, a nagy magyar pszichológus, a pszichológia nagy öregje, Mérei Ferenc azt mondta, ahol untatnak, onnan menekülj. Ezért nagyon letolták, de tanár úr, hát az élet nem kerti ünnepély, hát monotónia tűrés, feladattudat, feladattartás. Makacs ember volt, és újra megismételte, ahol untatnak, onnan menekülj, mert az élet nem unalmas, az ember nem unalmas, a világ nem unalmas. Ha untatnak, vagy rosszul mondják, vagy te nem vagy rá elég érett. Fölöslegesen ülsz ott. Nos, sajnos Mérei nem érte meg 1996-97-et, amikor az agyfiziológiai kutatások igazolták, hogy öröm nélkül
nincs hatékony tanulás. Erre Frany Tamás kitűnő agykutató is gyakorta hivatkozik. Öröm és élmény. Az kell ahhoz, hogy belelássunk a világ és az ember dolgaiba, hogy tudjunk tanulni, hogy meglevő érdeklődésünket ki tudjuk elégíteni. De mit gondol, ki adta ki Magyarországon az első élménypedagógiai tankönyvet, talán valamelyik egyetem, főiskola, pedagógiai intézet? Nem. A Szegedi Rendőrfőkapitányság. Tessék? Miért? Mert nekik volt egy jó külföldi referensük, aki megmondta nekik, hogy ahol élménypedagógia van, ott kisebb a fiatalkorú bűnözés, és kevesebb a visszaesők száma. És kiadtak egy jó külföldi élménypedagógiai tankönyvet tanárok számára. Na jó, mindezzel csak azt akarom elmondani, hogy valami nem stimmel a mi pedagógiánkban, iskolarendszerünkben, tanárképzésünkben, bár sokat javítunk, próbálunk javítani rajta. És természetesen azt is tegyük hozzá, hogy míg Finnországban a tanári pálya, úgynevezett szabad pálya, mint az ügyvéd, az orvos vagy a tervezőépítész, addig ez Magyarországon egyáltalán nem így van. Itt egy nagyon megkötött, gúzsba kötött hivatalnok a tanár. Finnországban is van alaptanterv, de Finnországban tartozik hozzá egy levél, amit a miniszterasszony ír, és így szól: kedves kolléga, arra kérjük, hogy ezt a tantervet ne tartsa be. Alkalmazza a mindenkori helyhez, időhöz és az egyes gyerekekhez. Óriási különbség. Szóval nem tudjuk fenntartani az ember és a világ iránti érdeklődést, és így vesznek el az értékek is. Az értékmegőrzés az számomra majdnem ugyanazt jelenti, az értékek továbbadása, mint a nevelés. Mit gondol, kinek a feladata a gyermek nevelése, az anyának, a szülőknek, az iskolának, mind a kettőnek? Ki csinálja a gyerek, ki nevelje a gyereket? Na most azzal szeretném elképesztelni, hogy nevelés tulajdonképpen nincs, csak együttélés van a gyerekkel. Méghozzá jó esetben úgynevezett kongruens együttélés, kongruens vagy így is hiteles. Ez hat a gyerekre. És én bármit mondok, még olyan szép erkölcsi vagy bármilyen elveket, nem az az érdekes. Az az érdekes, én ki vagyok, milyen vagyok, azt fogja a gyerek átvenni. Az én tudatos és nem tudatos tartalmaimat, és azt fogja őt nevelni idézőjelben. Tehát erre mondom azt, hogy nevelés nincs, csak együttélés a gyerekkel, és egy tanárban sem az a fontos, hogy ő milyen anyagot ad le, és hogyan kéri vissza, hanem az a fontos, hogy ő kicsoda, kivé vált addig a pillanatig, amikor belépett az osztályterembe. Ha nem ez a fontos, hanem a tananyag, akkor veszed fejszenyele. Akkor semmi nem fog átmenni az értékekből. Miért tartja fontosnak az értékek átadását az ifjaknak és a kevésbé ifjaknak? De mi az, hogy érték? Ugye arról is kéne két szót szólni. Hát én azt gondolom, hogy az, mindaz, ami emberi mi voltunkhoz tartozik, és hogy úgy mondjam, amitől emberré váltunk. Egy példa például, ugye, mint mondják, emberré válni, ez egy nagyon erős kortikalizációs folyamat. Mit jelent ez? Kortex kéreg, kortikalizáció, hogy az agy kéreg válik egyre dominánsabbá a kéreg alattihoz képest. A kéreg alatt viszont ott vannak az agresszió központjai, a területvédelem központjai, egy állati ösztön, körbepisilem a területemet, és aki oda belép, azt megharapom. Na most a csimpánzok ennél nem jutottak följebb. Az ember igen. Most sokszor vannak olyan
irányzatok, amelyek próbálják ezt a kortikalizációt visszaépíteni. Legyél megint olyan ösztönös, mint az állatok, és erre bazírozok, ezt nagyon könnyű felszabadítani, ezek mindnyájunkban itt élnek. Ez az irigység, gyűlölet, ölési vágy, ez mindenkiben jelen van. Hogyha egy picit is elengedjük a kérget, emberi mi voltunkat, azonnal visszaépül, szubkortikális indítatássá, hüllő agyrész, mondják az agykutatók, ami rendkívül, tehát a krokodil, aligátor, stb. Nagyon agresszív, nagyon könnyű odáig visszajutni. Ma Magyarországon elég gyakran láthatjuk, hogy milyen könnyen visszajutottunk eddig az agresszív kéreg alatti részig, és ez kitör. Na most én úgy gondolom, hogy érték minden, ami elemelkedik ettől, ami ezt tudatosan használja. Persze egy nagyon nehéz helyzet, ahol élet van, ott ellenmondás van, hiszen a kéreg alattiban van az érzelmek elsődleges központja is. És a korunk, miközben ennyire kortikalizálódott jó esetben, ugyanakkor elkezdett kihűlni, mert elkezdte elfolytani saját kéreg alatti nem csak negatív, hanem pozitív impulzusait is. Például a művészet az egy rendkívül jó gyógyszer. Gyógyszer a tudat romlottságára, mondja Collingwood, híres angol történész. És a legnagyobb baj, ami most fenyeget minket, az a tudat romlottsága. A művészetben egyszerre van jelen a kortikális uralom a dolog felett, a formában, és egyáltalán, és ugyanakkor az érzelmi jelenlét. Tehát ott egy teljes ember tud megjelenni. A tudomány sokkal egysíkúbb. Szóval akkor vannak olyan fajta egyetemes értékek, szellemi vagyon, amit igenis át kell adni a gyermekeknek. Igen, csak ezek nem azok, és nem úgy azok, ahogy ezt sokszor ideológiai szempontból megfogalmazzuk. Például azt mondjuk, hogy etikai nevelést kell adni a gyerekeknek. Ez így hülyeség. Ha mesélek neki, és mesélni kell minden nap lehetőleg, akkor természetesen etikai nevelésben részesítem a gyereket. Nem akkor, ha etikus és nevelő célzatú meséket mesélek, rendes nagy meséket. De azokban általában győz a jó, és alul marad a gonosz, és a legkisebb királyfi a leggyengébb az, aki diadalmaskodik. Ez nagyon mesei? Nem így van-e a világban? Hát a 20. századot nézzük, amelyik elég rémes volt, akkor ott azt mondhatjuk, hogy mesei igazság érvényesült. Minden meleg és hideg háborút megnyertek, az eleinte mindig gyengének, esendőnek, zavartnak tűnő demokráciák. És mindig elbuktak az erősen központosított, kollektivista diktatúrák. Igen, az individualista demokráciák diadalmaskodtak meleg és hideg háborúkban egyaránt. Tehát a mese igazság győz, vagyis a mese értéket közvetít. Minden emberi kapcsolat értéket közvetít, ha megfelelően van kezelve. Mondok egy példát, konfliktus. Ne legyenek konfliktusok, ez tévedés. Az élet tele van konfliktusokkal. A kérdés csak az, hogy meg tudjuk-e újra és újra találni a kompromisszumokat. A demokráciák ebben mesterek. Ezer érdeket ütköztetnek, új és új kompromisszumokat keresve. Megint Méreyre hivatkozok, a neurotikusok többnyire rossz kompromisszumot kötnek, a többé-kevésbé egészséges emberek, mert mindjárt csak többé-kevésbé vagyunk egészségesek, inkább többnyire jobb kompromisszumot. Aki nem köt kompromisszumot, az elmebeteg. A diktátor például, aki nem köt kompromisszumot, elmebeteg. Úgyhogy, na most, hogy
kompromisszumkészségre neveljük a gyerekeinket, a kompromisszumok megtalálására, jó kompromisszumra. Ez nem azt jelenti, hogy behódolókat nevelünk. A másikat is tekintsd önmagaddal azonos értéknek, és keresd, hogy hol tudtok megegyezni. Itt erről lenne szó.